Sziasztok! Nyikos László vagyok, animációs rendező, és most a Harmony 24-es verzióját fogom bemutatni nektek. Új jelenet készítése. A Harmony indításakor ezzel a képernyővel fogjuk szembe találni magunkat, és itt a következő beállításokat tehetjük. Először is elnevezhetjük az új jelenetünket, nyilván meg kell határozni, hogy hova fogjuk elmenteni, és illetve beállíthatjuk, hogy milyen felbontású legyen a jelenetünk. A Harmony kezel 4K-s, de akár 8K-s felbontást is. Jobb oldalt pedig majd láthatjuk a korábban megnyitott jeleneteinket, amiket így könnyebben el tudunk majd érni. File és mappa struktúra. Most egy pár szóban bemutatom a Harmony mappa struktúráját és file rendszerét is. Először is, amikor a file new parancsal létrehozok egy új jelenetet, akkor nem pusztán egy fájlt hozok létre, hanem egy komplett mappa szerkezetet is. Nézzük meg, hogy ez pontosan mit jelent. Jelenleg a lip-sync nevezetű jelenetben dolgozom, ami azt jelenti, hogy ezt úgy hoztam létre, hogy file new, beírtam, hogy lip-sync, megmutattam, hogy hova szeretném menteni, és így jött létre. Na már most, hogyha megnézzük ennek a jelenetnek a mappáját, akkor látni fogjuk, hogy van egy lip-sync elnevezési mappám, ugye jelenleg a Toon Boom per C3 mappába dolgozom, és ez a lip-sync, amit az új jelenettel létrehoztam, ez tartalmazza egyfelől azt a Harmony fájlt, amit megnyitok, valamint egy csomó mappát és egyéb fájlt. Itt találhatók egyébként a jelenetben lévő hangfájlok, a rajzaink és egyéb layerek, a palettáink, valamint a kirenderelt testframe-jeink is. Ha menteni szeretnénk a fájlból egy új verziót, akkor azt a File Save as New Version menü alatt lehet megtenni. Ebben az esetben beírhatjuk azt, hogy lip-sync v02, oké. Át is ugrik a file nevünk v02-re, és ilyenkor a mappában meg fog jelenni, ugyanabban a mappában vagyunk, tehát a lip-sync mappában vagyunk, de van egy lip-sync és egy lip-sync v02 file is. Itt azt kell tudni, hogy a v02 ugyanazokat az eszeteket használja, mint a v01. Tehát annak ellenére, hogy egy új fájlba dolgozunk, hogyha itt átrajzolunk például egy layert, és utána megnyitjuk az előző fájlt, akkor abban is már az átrajzolt layer fog szerepelni. Tehát, hogyha itt mondjuk kijavítottunk egy karakteren egy formát, egy vonalat, bármit, akkor ugyanaz a vonal, ugyanazon a layeren az előző fájlban is módosítva lesz. Úgyhogy ezt érdemes észben tartani. Hogyha egy komplett új mappa struktúrát szeretnénk menteni, akkor pedig a File Save As-re kell kattintani. Ha így mentem el a fájlomat, akkor létre fog hozni egy új mappát azzal a névvel, amit ide file névként beírok. Ebben az esetben, hogyha átrajzolom a layereimet, akkor az előző fájlban már nem fog megváltozni, hiszen azoknak a másolatával dolgozom. Így működik körülbelül a Harmony-s fájlkezelés. A kezelőfelület. Most vessünk egy pillantást a Harmony user interface-ére, illetve arra, hogy mit fogunk látni, amikor először megnyitjuk az alkalmazást. Először is, mint jól látható, ablakokra van bontva a szoftver, és az ablakokon különböző fülek vannak, amik között váltani tudunk. Ezeket a füleket a plusszal bővíteni lehet, illetve az X-el fölöslegeseket ki lehet szedni, hogyha valamire nincsen szükségünk. A nézőkénk, amin keresztül látni fogjuk a készülő munkánkat, alapesetben két részre van bontva, kamerára, ami a készülő munkának a végső képét mutatja, illetve egy drawing fülre, ahol pedig a rajzainkra tudunk ráfókuszálni. Bal oldalt láthatóak a tooljaink, jobb oldalt pedig alapesetben az ecsetbeállításunk, illetve az éppen aktuálisan kiválasztott eszközünknek a beállítási lehetőségei fognak látszódni. Alatta általában a színbeállításaink és a color palettáink vannak, alul pedig a timeline. A Windowsban elérhetőek a legfontosabb eszközei a Toon Boom Harmony-nak, mint például az Exposure Sheet. Az én személyes kedvenceim közé tartozik a Functions Editor, aminek a segítségével precízen be lehet állítani interpolációs görbéket, valamint a Node View, ami szerves részét képezi a Harmony-nak. A Node View-ban kötögetős módon össze lehet építeni komplex kompozíciókat és rigeket is, a karakterrigeket is a legtöbb esetben ebből a Node View-ból szokták üzemeltetni. Ezen kívül, amit még érdemes megemlíteni, és fontos része a Harmony-nak, az a library, aminek a segítségével eszközöket lehet megosztani, propokat, karaktereket, háttereket, vagy bármilyen eszközt, ami a munkához szükséges, könnyedén ki lehet menteni a Harmony-ba, és onnan vissza lehet hozni, át lehet vinni egyik fájlból a másikba, akár kész animációkat is. És ezeket itt a library segítségével könnyen meg lehet osztani másokkal is. Ez lehet egy mappa, egy közös hálózaton, de lehet akár egy önállóan felsetapolt szerver is.
rajzeszközök. Most pedig nézzük meg a Harmonin belül, hogy milyen rajzeszközök állnak rendelkezésünkre. Először is kétféleképpen rajzolhatunk Harmonyban. Az egyik az bitmapes vagy rasteres alapú, a másik pedig vektoros. Ha létrehozunk egy új layert, egészen pontosan a Node View-ban például ezt megtehetjük, a Ctrl-R gombok segítségével, akkor fel fogja nekünk kínálni, hogy vektoros vagy bitmapes alapú layert szeretnénk létrehozni. Ugyanezt egyébként elérjük innen lentről is, New Drawing, Ctrl-R. Először nézzük meg a bitmapes képet. Hogyha bitmapes layeren dolgozunk, mint például amin ez a Muki karakter is van, akkor az ecset áll rendelkezésünkre, illetve az ehhez kapcsolódó ecset beállítások. Rasteres vagy bitmapes layer esetében, hogyha húzunk egy vonalat, amit aztán bővítünk később, és ebből elkészítünk egy komplex rajzot, akkor ezt a vonalat később már nem tudjuk szerkeszteni önállóan, hanem az egész rajz, mint egy bitmapes vagy rasteres szoftverben egybeolvad. Hogyha behozunk egy külsős képet, amit egy másik szoftverben készítettünk, és azt mondjuk, hogy File, Import, Images, akkor normál esetben kiválaszthatjuk, hogy mi történjen a képpel. Ez egy nagyon hasznos funkció, ugyanis a Toon Boom képes megtartani az eredeti bitmapet, ebben az esetben a képet nem fogjuk tudni szerkeszteni, hanem egy külsős hivatkozásként fog megjelenni Harmonyban. Hogyha viszont azt az opciót választjuk ki, hogy a Toon Boom alakítsa át ezt a képet a saját bitmap formátumára, akkor viszont bele fogunk tudni radírozni, és fölül fogjuk tudni rajzolni, ugyanúgy, mintha magát a képet Toon Boomon belül készítettük volna. Meghatározhatjuk a Color Space-t, azt is, hogy hogyan méretezze a Toon Boom a képet a jelenetünkhöz, illetve milyen legyen a transparency beállításunk, magyarul az alfákkal mit kezdjen. Hogyha ezt beállítottuk, ezeket érdemes először beállítani, és Toon Boomra állítottuk a képet, akkor utána, hogyha behozunk egy képet, mondjuk kiválasztunk egy Muki karaktert, mondjuk. Tehát onnantól kezdve, hogy ezt bitmapként hoztuk be, a Toon Boom-os rajzeszközökkel bele tudunk nyúlni a rajzba. Tehát bele lehet radírozni, illetve hogyha szeretnénk, hozzá tudunk rajzolni új részleteket, és tudjuk bővíteni a rajzot, valamint az animációs funkciókat is tudjuk használni, tehát lehet hozzá fázisokat is rajzolni. A 24-es Harmonyban kibővítették a brush ecsetek customizálásának a lehetőségét. Most nézzük meg ezeket az új lehetőségeket. Hogyha megnyitjuk a bitmap ecsetünket, akkor itt alul látni fogjuk, hogy megjelent egy randomness opció. Először is kiválaszthatjuk, hogy milyen típusú ecsetet szeretnénk használni, és ezt a randomness segítségével tovább tudjuk paraméterezni. Beállíthatjuk, hogy méretben, szögben, illetve folytonosságban mekkora legyen benne a randomizáció. A másik layer típus, ami lehetővé teszi a rajzolást Harmonyban, az a vektoros layer. Hogyha vektoros layerre dolgozunk, akkor egészen más lehetőségek állnak rendelkezésünkre. Itt van például ez a karakter, aminek a kezét, azt vektorosan is elkészítettem. Ebben az esetben a rajz nincs egybeolvasztva, hanem vektorosan részenként szerkeszthető. Kijelölhetjük magát a vektort, illetve csak a bizonyos szeleteit a rajzunknak, és azt odébb tudjuk önállóan mozgatni, torzítani. Magukat, a vektorpontokat is szerkeszthetjük, sőt, a vonalat, vagy akár a körvonalat is állíthatjuk. Sőt, akár az ecsetvonáshoz használt textúránkat is cserélgethetjük utólag, és ezzel megváltoztathatjuk az egész rajzot, miután már elkészült. A 24-es Harmonyban a vektoros ecsetekhez is bekerült egy új képesség, egészen pontosan, ezt ugye pencilnek hívják, és a pencil tool itt a nyíl alatt kapott egy opacity beállítási lehetőséget, ami azt jelenti, hogy a 24-es Harmonytól beállíthatjuk, hogy a húzott vonalunk az áttetsző legyen, vagy részben áttetsző legyen, és innentől kezdve a rajzeszköztárunk a Pencil Tool esetében egy új lehetőséggel bővült. Fázis animáció és a Scene Marker eszköz. Most nézzünk meg egy jelenetet animálás közben. Először is, mint látható, megjelentek ezek a színek a timeline-on. Ez nem más, mint a Scene Marker opció, amit elő lehet hozni bármelyik menüben a pluszgomb segítségével. Ha kijelöljük, akkor látni fogjuk, hogy hozzáadhatunk különböző színekre bontott kategóriákat a timeline-unkhoz. Ebben az esetben pedig föl tudjuk szeletelni bizonyos részekre, azt szerint, hogy mire van szükségünk. Most én beraktam egy séta animációt, ami 3 részből áll. Van benne egy érkezés, egy loopolható középső rész, ahol a karakter integet,
és mondjuk egy befejező szekció. Hogyha kiválasztok egy részt, és megnyomom a play gombot, akkor csak azt a részt fogja previewzni nekem a szoftver. Ha kiválasztom a következő részt, akkor csak a következő részt fogja nekem previewzni. Ennek a segítségével hasznosan blokkokra lehet bontani magát a jelenetet a Harmonin belül. Ennek egyébként a beállítása gyorsan változtatható, és átfedést is létre lehet hozni az egyes blokkok között, hogyha valamiért azt kívánjuk, például két karakter úgy jelenik meg a jelenetünkben, tehát nem muszáj lineárisan egymást követniük, illetve azt is jól lehet látni, hogy az egyes blokkok mennyi ideig tartanak. Ez használható in-betweenezésre is, de akár a jelenet felszeletelésére valamilyen dramaturgiai szempontok alapján. Onion Skin. Az Onion Skin segítségével, amit bal alul található, megtekinthetjük az előző és a következő kulcskockákat, ami két animációban egy fontos funkció, és ezt elég precízen be tudjuk hangolni. Az előző és a következő frémek láthatóságát, illetve azt is, hogy hány frémig szeretnénk előre és hátra tekinteni az animációnkban. Akár konkrét frémeket is kijelölhetünk, hogyha valamiért erre van szükségünk. A lényeg az, hogy ezt nagyon precízen be tudjuk állítani. Valamint van lehetőségünk arra, hogy ne csak frémeket nézzünk előre vagy hátra, hanem akár rajzokat is. Ami nagyon hasznos lehet, hogyha nem minden frémre animálunk. Riggelés Harmonyban. Most nézzük meg, hogy egy elkészült rajzot deformációk és rigek segítségével hogyan tudunk mozgatni Harmonyban. Hogyha kiválasztjuk a rajzot, attól függ, hogy melyik layeren dolgozunk, különböző lehetőségek közül választhatunk. Előkészítettem a jobb felső kezét, amit csontok segítségével meg lehet mozgatni, így nem kell feltétlenül mindig újra rajzolnunk, hanem csontok segítségével is tudjuk mozgatni. Hogyha kirölöm ezt a réteget, és megnyomom a Transform Tool-t, akkor előjönnek a csontok, és a csontok segítségével át tudom pozícionálni a kezet, anélkül, hogy újra kéne azt rajzolnom. A timeline-on ilyenkor megjelenik egy kulcs a csont layeren, és onnantól kezdve azt, hogy hogyan interpolálok két kulcs között, azt be tudom állítani, és szép folyamatos interpolációkat lehet létrehozni, amit a Functions editorban szépen görbékkel lehet finom hangolni. Egy másik lehetséges deformer az úgynevezett Curve Deformer. Ennek a segítségével egy picit másképpen tudjuk deformálni a karakterünket. Ez a második opció a deformerek között, és hogyha lerakok egy ilyen Curve Deformert, akkor ezen az íven tangensek segítségével a görbén tudom állítani azt, hogy hogyan animálódjon a karakter, szintén anélkül, hogy végigrajzolnám az adott mozgást. Ezen kívül a deformációs lehetőségeink között még három funkció található. Az egyik, az a Game Bone Deformer, ez kifejezetten játékfejlesztők számára fontos, vagy hasznos funkció, ami le van optimalizálva a játék engine-ekre. Megtalálható még a Freeform Deformer, aminek a segítségével pontokat tudunk lehelyezni, és azokkal tudjuk torzítani a rajzunkat. Ez bitmap-ek esetében például különösen jól tud jönni. És itt van az újítás, ez a Shape Aware Deformation Mode, vagy Shape Aware Deformer, ami egy újítás az új Harmonyban, és ennek a segítségével akár csontonként, akár pontonként, akár íven is tudjuk mozgatni a karakterünket. Ennek egy új algoritmusa van, ami tisztább és simább mozgást tesz lehetővé. Az automatikus size-szinkron funkció. A 24-es Harmonyban található egy nagyon érdekes feature, aminek a segítségével automatikusan készíthetünk szájanimációt, lip-synket, méghozzá szöveg alapján. Ez a következőképpen működik. Először is szükségünk lesz rá, hogy legyen egy layerünk, amin a szájpózok elő vannak készítve. Ebben az esetben ezt most lipnek neveztük el, és itt megtalálható egészen pontosan 9 darab különböző szájállás, aminek a segítségével automatikusan elkészíthetjük majd a lip-syncünket. Kell hozzá egy hangfájl, most itt a példa kedvéért beraktam egy angol és egy magyar hangfájlt is, először nézzük az angolt. Kirölöm az angol hangfájlt, és a Tool Properties-nél meg fog jelenni egy Layer Properties opció, de ha nem, akkor itt innen előhozhatjuk, hogyha bekapcsoljuk a Layer Properties fület. És itt látni fogjuk, hogy megjelenik egy felsorolás, amiben láthatjuk, hogy a különböző fonémákhoz betűk vannak társítva. Ha rákattintunk a Map gombra, akkor megmondhatjuk, hogy pontosan melyik fonémához milyen
számú rajzot társítson. Hogyha visszamegyek a lip layerünkre, akkor látni fogjuk, hogy itt ezek számozva vannak 1-től 9-ig, drawing substitute-ok, tehát az egyes rajzok. Na már most, hogyha visszamegyek a hangfájra, és rákattintok, hogy map, akkor nincs más dolgom, mint a különböző szájállásokat hozzátársítom a formájuk alapján a különböző betűkhöz. Tehát az én esetemben, ezt most tudom fejből, úgyhogy ezeket ide be fogom írni, hogy melyik drawing substitution tartozik az egyes szájformákhoz. És hogyha kész vagyok, akkor még meg kell adnom, hogy a készülő lipsynket, ami ugye ez alapján, a hang alapján fog készülni, melyik layerre animálja, és a mi esetünkben ugye a lip layerről van szó, tehát ezt kiválasztom, megnyomom, hogy ok, és talán már nincs is más dolgom, mint megnyomni a detect gombot, hogyha ezt megnyomtam, akkor automatikusan el fogja készíteni a szájanimációt a hang alapján. Nézzük meg, hogy mire jutott. Welcome everyone to Harmony 24. Ezt az animációt teljesen Welcome magától everyone to csinálta. Harmony 24. Természetesen csak a szájanimációt. Welcome everyone to és Harmony kezet aztán. 24. De ezt a lip-sync animációt a hangfájl alapján, a megadott fonémák alapján automatikusan legenerálta nekünk a szoftver. Az automatikus szájszinkron funkció magyarul. És pedig nézzük meg, hogy mit kezdem magyar hanggal. Lejátszom a magyart is, hogy halljuk, hogy miről van szó. Üdvözlök mindenkit a 24-es Harmony bemutatóján. Tehát ezt a hangfájlt fogjuk most megpróbálni elmondatni a kis karakterünkkel. A feladat ugyanaz, kijelölöm a hangfájlt, kijelölöm a Layer Properties opciót, és rákattintok a Map gombra, aminek a segítségével a fonémákat hozzá kell társítanom a lip layeren lévő rajzokhoz. Itt ugye ugyanazt a kódot fogom használni. És hogyha megnyomom az OK gombot, bocsánat, ki kell választani a Destination Layernél ugye a lip layert, a Source Layer az stimmel, OK, és automatikusan le is generálta nekünk. Innentől kezdve, hogyha lejátszom, Üdvözlök mindenkit a 24-es Harmony bemutatóján. akkor látni fogjuk, hogy végigmegy. És hogyha valamilyen része nem tetszik, nyilván a magyar hangot azt kevésbé precízen tudja detektálni, mint az angolt, akkor utólag bárhol bele lehet nyúlni, hiszen itt látható az az animáció, amit ő generált nekünk, ez igény szerint később módosítható. Üdvözlök mindenkit a 24-es Harmony bemutatóján. Így akármilyen hosszú jelenetet automatikusan végig szájszinkronizáltathatunk a szoftverrel, hogyha megfelelően föl van setupolva. Vagyis léteznek a fonémáink, és megvan a hangfájl a fájlban. Komplex riggelési lehetőségek. Sziasztok! Most egy új eszközt fogok bemutatni a Harmonyn belül, ami egészen pontosan arra alkalmas, hogy kontrollereket készítsünk a karakterünkhöz. Ez jól jöhet riggelésnél, de igazándiból bármilyen animációs funkció automatizálásánál. Először is itt van a karakterünk, és a két szemét azt külön választottam. Így most ezeknek az úgynevezett pegeknek a segítségével tudjuk őket mozgatni a szemhéjon belül. Amit csinálni fogok, az pedig nem más, mint egy kontroller ide a jobb oldalra, aminek a segítségével mind a két szemet egyszerre tudom vezérelni, egyfajta távirányító segítségével. Először is ki kell, hogy jelöljem a két layert, amit használni szeretnék, utána pedig az Animation fül alatt a Master Controller ablakot fogjuk megnyitni, ami alatt most a Grid Wizard opciót fogjuk választani, ami egy Matrix-szerű négyzetrácsos kontrollert fog létrehozni. Hogyha elindítom, akkor látni is fogjuk, hogy ez hogy néz ki. Most nem fogok megnyitni egyik presetet sem, hanem ezt a 3x3-as opciót fogom választani. Először is, amit itt látunk, azok ugye pontok, amiket meg kell határoznunk a rigünkön. Rendkívül egyszerű, kicsit bonyolultabbnak tűnik, mint amilyen. Látunk itt számokat, amiknek a segítségével frame számokhoz fogjuk rendelni a különböző pozíciókat. De kijelölöm a két szemet, és először az első frame-et fogom választani. Meghatározzuk az első frame pozícióját, ami ugye most ezen a nézetrácson az lesz, hogy balra néz a karakterünk. Egyesével beállítom a két szemet, először az egyiket, aztán a másikat. Körülbelül ilyesmi pozícióban. Aztán jön a kettes frame, ahol lefelé fogunk nézni. Valahogy így. Aztán jön a hármas frame, valahogy így. Aztán a négyes, valahogy így. Jó, ötös oldalra. Jó,
6-os fölfelé, 7-es egészen föl, és még akkor a 8-as és a 9-es van hátra. Na most a 9-esnél be fogom állítani egy ilyen default középre nézős pozícióba. Hoppá, most elállítottam, egy másodperc. 9-esnél valami ilyesmit fogunk beállítani. Így. Adunk neki egy nevet, az lesz a neve, hogy My Eyes Main mondjuk. És hogyha elégedett vagyok a pozíciókkal, akkor lefuttatjuk. Ez a script tulajdonképpen, amit lefut. Megkérdezi, hogy hova kompozitálja be. Most én ide a kompozit 1-be szeretném bekötni. Tehát kiválasztom, hogy kompozit 1, ok. Ide elmentjük. Tetszőleges hely, ahova menteni szeretnénk. És már létre is hozta a kontrollert, ami itt látható. Egy ilyen nodot hoz létre nekünk Harmonyban, ami fölé, hogyha rendelek egy peget, Ctrl-P-vel, akkor ezt el tudom mozgatni. Ha kijelölöm a gombot, akkor azzal tudom szépen pozícionálni a szemeket, pontosan úgy, ahogy azt korábban meghatároztam. Na most a középre behúzom, akkor látni fogjuk, hogy körülbelül azt a pozíciót veszi fel, amit a középsőnél beállítottam. És itt a kettő között ugye van egy kicsi áthidalás, ami nem mindig a legszebb. Viszont ezért, hogy ezt a potenciális hibát kijavítsuk, lehetőségünk van a szemgolyókkal is animálni magát a szemet. Kitöltés és színezés. Most pedig a színezés folyamatát szeretném bemutatni. Egészen pontosan abból a stádiumból indulunk ki, amikor van egy kész kihúzott karakterünk, és a kihúzott karakterünket szeretnénk kiszínezni. Ebben az esetben az egész karakter egy layeren van, de természetesen igény szerint ezt lehet akárhány layerre szabdalni. A következőképpen néz ki ez Harmonyban. Először is, hogyha átváltok a Drawing tabre, vagyis Drawing fülre, akkor látni fogjuk, hogy jobb oldalt van egy L és egy C betűs layerünk. Ez azt jelenti, hogy külön layerre pakolhatjuk, vagy nevezhetjük all-layernek a non-chink alatt a vonalvázlatunkat, vagyis a vonalunkat, line artot, illetve a color artot. Hogyha line artot külön kezeljük, akkor később kompozitban tudunk külön effektet rendelni a körvonalunkhoz, illetve a kiszínezett belső részhez. Ez nagyon hasznos lesz különböző effekteknél. Most nézzük azt, hogy a kihúzott karakterünket hogyan lehet kiszínezni. Egészen pontosan a következő a dolgunk. Hogyha ez a fönti szem be van kapcsolva, akkor egyszerre látjuk az összes layert. Hogyha ezt a szemikont kikapcsolom, akkor külön meg tudjuk nézni, hogy mi van a line artunkon, jelen esetben ez, és mi van a color artunkon. A color artunk jelen pillanatban üres, ezt szeretnénk megtölteni. Első körben azt szeretném, hogy ami a line artunkon van, ez a vektorrajz, ez átkerüljön a color art layerre. Ehhez van egy dedikált gomba Harmonyban, amit hogyha megnyomok, akkor át fogja másolni, amit látunk a color art layerre. Így ez meg is jelenik. Hogyha valamilyen nem látszódna, akkor a K-t meg lehet nyomni. A K az azt jelenti, hogy mutatja a vektorvonalakat is. Hogyha ki van jelölve a color layerünk, és átmásoltuk a line art layerünket, akkor elkezdhetünk színezni. Ezt a legegyszerűbben úgy tehetjük meg, hogyha betöltjük jobb oldalra referenciának azt a képet, ami alapján színezni szeretnénk. Ez nálam már be van töltve, de most megmutatom előről, hogy kell betölteni, hogyha ez esetleg mégse lenne itt. Tehát először is nyithatunk egy külön fület, aminek az a neve, hogy Reference View. Hogyha ez megvan, akkor az Open segítségével ide bármilyen képet be tudunk tölteni. Egyszerűen csak kiválasztjuk, hogy mit szeretnénk látni, és akármilyen képet be lehet ide tölteni. Az én esetemben pedig be van már ide töltve Nonchi karaktere. És innentől kezdve a színlopóval le tudjuk lopni a színeit, és a palettán folyamatosan új színeket hozhatunk létre. A palettáról még annyit érdemes tudni, hogy létrehozhatunk új palettát, és a palettához számos színt társíthatunk egyszerre, és később a palettákat át tudjuk vinni egyik fájlból a másikba, illetve tudunk rá módosítókat is használni, így például egyszerre színezhetjük az egész karaktert, beleértve az összes színét. Most például ugye a Nonchi palettájához fogjuk hozzárendelni a szoknyát. Kérem, hogy a new nullát, azt mondjuk átnevezzük szoknyára.
és ezt szépen innen le tudom szedni. És akkor innentől kezdve, hogyha ezzel meg vagyok, akkor kirölöm a szoknyát, és kiszínezem. Hogyha a Color layeren vagyok, és nincs bekapcsolva a szem, akkor nem fogom látni a line artot, de ha bekapcsolom, akkor látszódni fog. Fontos még tudni, hogy a Color Art layerünket mindig a vektor közepétől húzza, ezért a line artunk mindig rátakar. Illetve nem mindig, attól függ, hogy milyen ecset típust használtunk, de jellemzően rátakar. Jöhet a következő, ez lesz mondjuk a bőr. Hogyha jól van összekészítve a karakterünk, akkor nagyon gyorsan lehet haladni a színezéssel. Jöhet a haj. El is készült a kiszínezés. A jó hír az, hogy a Harmony ezeket a színeket több frame-en keresztül is képes megtartani, hogyha változik a rajzunk, valamint a kész palettát később meg is változtathatjuk, sőt akár le is cserélhetjük, és innen ki is lehet menteni, tehát bekerül az adott fájlnak a könyvtár szerkezetébe. Hogyha szeretnénk átfényelni a jelenetet, akkor azon túl, hogy tudunk kompozit effekteket használni a karakter színein, lehetőségünk van az egész karaktert színkorrigálni, az összes színét beleértve. Ha kijelöljük itt az összes színét, és kiválasztjuk a beállításunkat, akkor képesek vagyunk egy bizonyos színnel az egész karaktert átszínezni, illetve a palettát módosítani. Attól függően, hogy milyen hatást szeretnénk elérni, mondjuk egy más világítási környezetben. Ezekkel a lehetőségekkel nagyon precízen lehet beállítani a színeket, illetve tudjuk színhelyesen is tartani a karaktert, mégis valamennyire hozzáfényelni az adott jelenethez. 3D lehetőségek a Harmonyban. Most a 24-es Harmony 3D-s képességeit szeretném egy picit bemutatni. Van itt egy jelenetünk, ami layerekre van bontva, és most egy 3D-s kameramozgást fogok benne összerakni, aminek a segítségével egy nagyon klassz 2,5D animációt tudunk létrehozni a szoftverben. Először is nézzük meg, hogy is néz ez ki most térben. Hogyha a plusz gombra rákattintunk és megnyomjuk a perspektívát, akkor létrejön egy új fül, amiben 3D-ben tudunk mozogni. A Harmony egyébként fejlett 3D-s képességekkel rendelkezik, többféle 3D objektumot is bele lehet hozni, valamint szinte mindent tudunk mind a 3 tengely mentén mozgatni. Most látszik, hogy ez a képünk egyelőre sík. A legegyszerűbb, hogyha nyitunk még egy fület, amit úgy hívnak, hogy Top View. Ha ez a Top View-t megnyitom, akkor fölnézetben látom a kamerámat, és azokat a layereket, amik a fájlban szerepelnek. Ha ezeket kiválasztom, akkor hátrébb fogom tudni őket küldeni térben. És ehhez van egy nagyon jó eszköz a Harmonyban, amit egyszerűen csak úgy hívnak, hogy Maintain Size, és ennek a segítségével a Top View-ban könnyedén hátra tudok küldeni egy layert, úgy, hogy közben az méreteződik. Ugyanis, hogyha ezt én itt küldöm hátra, akkor látszólag a kamerában nem történik semmi, de ha mindezt a perspektívából nézem, akkor lehet látni, hogy a kamerához képest arányosan növeli a méretét ennek a layernek, ami nyilván ahhoz fog nekem kelleni, hogy térhatást keltsek. Most létrehozom, ezeket a layereket egy picit hátrébb küldöm, a karakter layerünket egy kicsit előrébb, és a fenyő layert pedig talán még közelebb. És ezáltal létrehoztam, itt a perspektíva ablakban lehet látni egy layer sorrendet. Magyarul az előző képem itt már nem lapos. Nézzük meg, hogy a kamerából mit látunk. Ugyanazt látjuk, mint eddig. Viszont most, hogyha kirölöm a kamerát, és lerakok rá mondjuk egy kulcsot itt, meg egy kulcsot, legyen mondjuk a 60-as frame, és ezzel a kamerával elindulok előre, akkor látni lehet, hogy egy nagyon klassz, layeres kameramozgást hoztam létre, viszonylag gyorsan. És hogyha egy kicsit pásztázok is vele oldalra, akkor még klasszabb effekteket lehet vele létrehozni.
Ezen kívül még fontos megemlíteni, hogy a Harmony komplex 3D objektumokat is kezel, egészen pontosan az import fül alatt beimportálhatunk FBX-et vagy akár OBJ-t is, és FBX-en keresztül akár egy komplett csontvázat is behozhatunk, és a csontváz segítségével a karaktert át lehet pózolni Harmonyn belül, anélkül, hogy azt visszaküldenénk valamilyen 3D applikációba. Valamint a 3D objektumok textúráját is tudjuk Harmonyn belül módosítani, így textúrafestés miatt sem kell visszaküldenünk valamilyen másik applikációba a 3D-s eszközeinket. Port Filtering. Sziasztok, Laci vagyok, és a 24-es Harmonynak egy új képességét fogom most bemutatni, amit egészen pontosan úgy hívnak, hogy Port Filtering, és a NodeView-ban tudjátok ezt használni a leghatékonyabban, rengeteg mindenre. De nézzük is, hogy pontosan miről van szó. Készítettem egy demo jelenetet, amiben láthatjátok ezt a kis Muki karaktert, aminek a kezében van egy toll, és most ezzel fogunk egy picit játszani. Kétfajta beállítás létezik benne. Az egyik opció, ahogy a NodeView-ban ez talán látszik, hogy ebben a sárga színnel szerepel ez a ceruza. Na most valamiért szeretnénk ezt később színkorrigálni, mondjuk egy piros színre. Ez a két beállítás a NodeView-ban ezt a két lehetőséget tartalmazza. Na most nézzük, hogy pontosan mire is jó ez az úgynevezett port filtering. Azt mondjuk, hogy rákattintok, jobb klik, port name, add named port out. Muki original, oké. És készítek egy hasonlót a másik opcióhoz is. Color correct. Oké. Na most létrehoztunk 2 darab kimeneti portot, vagy portfilter lehetőséget ehhez a két beállításhoz. És most jön az érdekesség. Ezeket a portokat végig lehet futtatni, vagy ezekre lehet limitálni egészen pontosan a komplett pipeline-unkat, ami végig fog menni az információt. Tehát, hogyha most jövök a display panelre, aminek a segítségével ugye meg tudom nézni, hogy mi van a jelenetben, be tudom kapcsolni a port filteringet, és azt mondjuk, hogy port names, add filter to port ins, és akkor ki tudom választani, mondjuk nézzük meg, hogy csak az originálon hogy néz ki. Ebben az esetben, ami végigmegy ezen a composite nodon, az csak és kizárólag az originál. Vagy meg tudom nézni a másik fület is. Ebben az esetben port names, clear all, és berakjuk a másikat, a color corrected, és így pedig a color correct verziót fogom látni. Ennek a feature-nek a segítségével nagyban megkönnyíthető, illetve customizálható az egész riggelési folyamat, de marha jól lehet használni kompozitálásra is, vagy effektkészítésre. De akár még previewzásra is így a display tool segítségével. Renderelés és kompozitálás. Most pedig azt fogom megmutatni, hogy tudunk renderelni a Harmonyn belül. A Harmony egy nagyon klassz rendereljárással rendelkezik, aminek a segítségével a kompozíciónkba bárhová befűzhetünk egy úgynevezett write nodot, aminek a segítségével az adott kimenetből készíthetünk egy képszekvenciát, vagy akár mozgóképet is. Ez a következőképpen néz ki. Van egy kompozit nodunk, ami ebben az esetben ugye az egész jelenetünk végére van felfűzve, és ez a úgynevezett master composite nodunk, amihez hozzá van társítva egy write és egy display node. Ugye ez az, amit látunk itt a nézőkében, és ehhez tartozik egy write node, amit a Harmony a renderelésre fog használni. Ha rákattintok a sárga kis négyzetre, akkor feljönnek az attribútumai, ahol kiválaszthatjuk, hogy milyen fájltípust szeretnénk renderelni, hova szeretnénk renderelni, mi legyen a fájl neve, legyen-e alfa csatornája, milyen mélysége legyen, adott esetben renderelhetünk belőle mozgóképet is különböző formátumban. Amit ez a node renderelni fog, az, amit itt látunk jelen esetben, de előfordulhat olyan, hogy egy képkockából több paszt is szeretnék renderelni, mert később erre szükségem lesz. Például most a példa kedvéért csináltam egy feliratot erre a jelenetre, ahol ez a felirat léresen mozog. Hogyha azt szeretnénk, hogy ez a felirat egy külön passzon legyen, akkor ezt ki tudjuk renderelni egyben, legalábbis egy parancsal. Egészen pontosan annyi a dolgunk, hogy létrehozunk még egy ilyen write nodot, így, és ezt bekötjük ebbe a composite node-ba. A display node segítségével egyébként bekukkanthatok, hogy mit látok itt. Hogyha ezt átkötöm ide, akkor lehet látni, hogy most jelenleg ez az, amit látunk. Ha ide bekötök egy write nodot, azt el is lehet nevezni, az lesz a neve, hogy text
Right? Ez csak a text információkat fogja tartalmazni. És ide az image file-be be lehet írni azt, hogy text layer például, beállítjuk a file típusát, lehet mondjuk PNG, be lehet állítani mindenféle attribútumot hozzá, nyilván azt is, hogy hová szeretném renderelni. Alapból egyébként mindig az adott mentésnek a mappa struktúrájába menti, a frames mappába. De például beírhatom azt, hogy per text mondjuk, close. A másik esetben pedig beírom azt, hogy per complete. Ide be lehet írni, hogy complete, vagy lehet master is. Ebből is mondjuk egy PNG-t rendelünk, hogy kicsit spóroljunk a helyjel. És megtehetem azt, hogy ugye ez maga a hegyem, amit szintén meg tudok nézni a display node segítségével, ez maga a hegyem, ebből is rendelek külön egy paszt. És akkor létrehoztam 3 darab write nodot, és most már nincs más dolgom, mint elindítani a rendert, amit a file-on keresztül tudok megtenni. File, export, render write nodes. Erre föl fog ugrani ez a kis ablak, és ki lehet választani a frame range-et, amit szeretnék renderelni. És utána már nincs más dolgom, csak megnyomni az ok gombot, és megvárni, amíg elkészül a render. El is készültek a renderek, és hogyha megnyitom azt a helyet, amit meghatároztam a write nodokban, a mi esetünkben a jelenetnek a neve, illetve az alatt található frames mappa, akkor itt megjelent az a 3 könyvtár, amit szintén meghatároztam, és ezen belül itt vannak a kirenderelt képszekvenciáink. A Harmony egyébként animációs szoftver létére nagyon komoly kompozit rendszerrel is rendelkezik, de ha azt szeretnénk, hogy külön képszekvenciákat rendeljük, mert később ezeket fel szeretnénk dolgozni, akkor a write nodok segítségével erre is van lehetőségünk. Zárszó. Remélem tetszett ez a rövid bemutató, és amennyiben igen, próbáljátok ki a Harmony ingyenes, teljes értékű próbaverzióját, és nézzetek szét a nagyszerű és szinte mindig segítőkész online Harmony közösségek között, ahol egyrészről inspirálódhattok, vagy technikai segítséget is kérhettek. Hajrá, és jó alkotás mindenkinek Harmonyban!